Sziasztok, Kriszti vagyok, és ma a kinoáról ő lesz a főszereplő. A kinoáról fogok egy picit beszélni. Akinek probléma, hogy oldja meg, hogy legyen palacsinta, vagy francia palacsinta, vagy kenyér helyettesítő. A quinoa, ő egy álgabona, az álgabona családjába tartozik. Lehet megfőzni is, lehet csíráztatni is, és fantasztikus beltartalmi értékei vannak. Én nekem amiért a legkedvesebb számomra, gluténmentes, és olyan palacsintát lehet belőle csinálni, amilyet, hát nekem sajnos nem volt nagymamám, de amilyet régen a nagymamák csináltak, és úgy fel lehet tekerni, ruganyos, tölteni lehet. Ezt meg lehet csinálni sós és édes ízvilágba, és ugyanúgy, mint a másik palacsintát, úgyhogy ezért én imádom, gyors, pillanatok alatt megvan, és hát ennél egyszerűbb nem sok minden van. Szóval fog kelleni hozzá a quinoa, víz, só, ha sós irányba fogjuk elvinni, illetve valamilyen fűszerkeverék, hogyha édes ízvilágban, én a mézes kalácsot használom, vagy fahéjat, vagy kardamont, vagy ilyesmit. Tehát tényleg ez fantázia kérdése. Csináljuk is meg. Szükségünk lesz ugye a kehelyre. Én egy nagyobb adagot szoktam elkészíteni, mert akkor most megcsinálok egy kis adagot készre. Azt meglátjuk, hogy sósan vagy édesen esszük, de holnap ugyanúgy ott van már az, hogy csak ki kell gyorsan sütni, vagy az is lehet, hogy egyszerre nagyobb adagot készítünk el, akár a hűtőbe is eláll, vagy le is lehet fogyasztani, és akkor megint csak spórolunk időt egy munkával, egy picit hosszabb és picit több munkával, de akkor elő tudjuk venni, és akár meg tudjuk ilyen, ugyanabban, amiben kisütöttük, ez a palacsintasütő, átmelegítjük gyorsan, és nagyon finom, akár édes vagy sós ételünk lesz. Szóval én ennek a fél kilósnak a felét bele fogom önteni. Több lett. De nem baj. Én most egy semleges beleöntöm mindet. Még öntök bele. Körülbelül a 3-4-ét öntöttem most bele, ebből most jó sok lesz. Ha mindig elmondom, hogy ez egy erős gép, hogyha nektek nincs ilyen erős, de azért, ha lehet, ne ilyen 3-400 wattos legyen, hanem egy kicsit erősebb, tehát azért egy erősebb, szerintem egy ipari gép, de hogyha nem ilyenetek van, hanem egy erősebb sima gép, akkor az is megteszi, csak akkor kevesebbet rakjatok bele és több vízzel. Néha elkalandozik a gondolatom, hogy mit mondjak, és a fejemben néha ilyen frontális balesetek történnek, de igyekszem fejlődni. Úgyhogy ezért nézzétek ezt el nekem. Szóval a turmixunkban benne van a quinoa, mivel én most egy olyat fogok készíteni, ami közben melegítem az edénykénket, olyat fogok készíteni, ami semleges, ízvilágú, úgyhogy teszünk bele vizet. Most annyit tettem, hogy épp úgy ellepje. Egy icipici sót teszek bele, aztán eldöntöm, hogy milyen legyen. A pici só az mindig jó bele, úgyhogy most elmegyek, meg turmixolom, és hogy ne zörögjön nektek, és visszajövök, hogy ez milyen állagú lett. Vagyok, megturmixoltam a quinoát, a vizet egy pici sóval, és még kellett hozzá, mindig apránként rakom hozzá a sót, és akkor látom, hogy milyen állagú lesz. Ő most hát se nem a túl sűrű, se nem a túl igazi palacsinta, amiből olyan vékonyat lehet csinálni. Megpróbálom megmutatni, hogy ez most milyen sűrűségű. Még amit akartam mondani, hogy úgy lehet segíteni, hogyha nem annyira erős a turmix gépetek, hogy előre egy kicsit beáztatjátok a magot. Ő fog felvenni vizet, de közben puhul is. Úgyhogy mindig mondok majd ilyen, remélem eszembe jut mindig, és nem a videó elkészülte után, ugye mind sokszor. Szóval, hogy ebben tudjátok
a gépet kímélni, és mégis csinálni ilyen finomat. Közben én egy adagot beraktam sülni, úgyhogy ő itt már sül. Szerintem ő nem lesz olyan nagyon vékony, de francia palacsintának sem lesz már jó, de a kettő között teljesen bocsánat, csak beszélek, és közben jönnek a gondolatok. Szóval ez itt most meg fog sülni. Én azt mondom, hogy ha nektek, ti azt szeretnétek, hogy francia palacsinta legyen, akkor ugye azt az állagot, ilyen jó sűrű, amiben a fakanál így megáll, akkor olyan állagot kell, addig kell turmixolni és annyi vizet rakni hozzá, vagy hogyha olyan igazi palacsintát, akkor pedig még lehet hozzárakni, egyébként még most is lehet hozzárakni vizet, és akkor hígabb lesz, a mennyisége is növekszik, és akkor szépen lehet olyan vékony palacsintát csinálni. Én azért miközben itt megturmixoltam, beraktam egyet, hogy hát ha meg tud sülni. Egyébként imádom a kinoát. Így nem tapad le, semmi zsíradékot nem raktam rá, semmit, és így ennyi. Fel is lehetne dobni, de én most nem fogom, mert akkor kimegy a képből, és gyakorlatilag pár perc alatt készen is van. Vissza is rakom, hogy készüljön, és ez most egy natúr, ez lehetne édesen, lehet sósan tölteni, de rakhatunk hozzá cukkinit, vagy megbolondíthatjuk fűszerekkel. Én most direkt egy alapot hoztam, hogy abból tudjatok mind a két irányba elmenni. Egyébként kipróbáltam a gofrisütőbe is belerakni, csak hogy ne itt kelljen sütni, és azzal is tök jól működik, úgyhogy hajrá, próbáljátok, legyetek kreatívak, tudjátok, azok vagyunk, amit megeszünk, legyen az testi, lelki vagy szellemi táplálék, szóval legyen minden szép, elkészítés közben is gyönyörködjünk az illatá, hogy milyen szép, vagy milyen finom illata van, közben, hogy milyen szép is, hallgathatunk közben szép zenét, van, akik ugye táncolnak is ételkészítés közben, ha ott van a párjuk, vagy akár egyedül is, úgyhogy az élet szép, tényleg, csak meg kell találni az apróságokat. Persze én sem vagyok minden nap ilyen happy, de ezekkel a kis apróságokkal így szépen ki lehet mászni. Azt hiszem valamiért megállt a videó, úgyhogy lényeg, hogy most megmutatom, hogy milyen lett a palacsinta. Látjátok milyen?